Oliver vagyok. Úgy döntöttem, hogy elkezdek videózni, és most egy bemutatkozó videóval indítok. Sok animét nézek, és szeretek mangát is olvasni. Szeretek sportolni, könyvet olvasni, zenét hallgatni, kirándulni, társasozni. Szóval igazából sok mindent. Van 2 házi állatom. Ő itt, Iuko. És ő pedig a gabonasikló, akinek még mindig nincs neve, bár már lassan több mint egy éve velem van, de igen, még nem kapott nevet, és gyűjtök néhány dolgot, dobozokat, kupakokat, ilyesmit. És transznemű vagyok. De mit is jelent az, hogyha valaki transznemű? Segítségül hívjuk Google barátunkat. A transzneműség a születéskor kijelölt társadalmi nemtől és vagy biológiai nemtől eltérő önazonosítás vagy kifejezés. A ciszneműség ellentéte. Rövidített formája a melléknévként alkalmazott transz szó, amely latinul átmenetet jelent. Kicsit egyszerűbben, ha egy férfi testbe női agy, vagy fordítva egy női testbe férfi agy kerül, akkor transznemű emberről beszélünk. Ez az ember nem tud azonosulni a saját testi adottságaival. Lánynak születtem, de valahogy sosem éreztem igazán jól magamat a bőrömben. Mindig más voltam egy kicsit, mint a többi lány, és mindig sokkal fiúsabb voltam. Talán mindig is fiú akartam lenni. Régebben nem tudtam, hogy létezik olyan, hogy transznemű, ezért úgy éreztem, hogy teljesen egyedül vagyok, és senkinek nem mertem elmondani. Körülbelül 12-13 éves lettem, amikor szerelmes lettem egy lányba, és ekkor úgy gondoltam, hogy biszexuális vagyok. Nem sokkal később megismertem egy transznemű srácot, és tök jóba lettünk, és így rádöbbentem, hogy én is transznemű vagyok. Először csak a barátaimnak mondtam el, és ők nagyon jól fogadták. Egy csomóan azt mondták, hogy gondolták, tudták, meg valami ilyesmire számítottak, és sok támogatást kaptam tőlük rögtön az elejétől, és ez nagyon jól esett, és köszönöm nekik. Később viszont a szüleimnek is el akartam mondani, viszont édesanyám nagyon rosszul fogadta, és ez elég nagy csalódás volt. Szóval miután anyukámnak coming out-oltam, és lényegében elutasította a dolgot, volt egy rövidebb időszak, amikor megpróbáltam teljesen elnyomni magamban ezt az egészet, és nem gondolni rá, viszont hát nem sikerült. 2018. április 11-én írtam egy jó hosszú e-mailt, amiben kifejtettem, hogy mi is az, hogy transznemű, és elmondtam, hogy mit érzek pontosan. Miután anyukám elolvasta, este sírva ölelt meg. Édesapám sokkal jobban fogadta a helyzetet, neki elmondtam, elfogadta, és tovább tudtunk lépni. Ez a változás az egész család számára egy nehéz dolog volt, de végül mindenki elfogadott, és nagyon hálás vagyok ezért nekik. És most már mindenki támogat, és elfogad. Mindentől függetlenül a mai napig megesik, hogy valaki rossz néven szólít, vagy kellemetlen helyzetbe kerülök, de tudom, hogy általában ez nem szándékos, és már sokkal jobb a helyzet. Nagyon nehéz volt ideig eljutnom, utáltam magamat, de részben még most is így van. Volt, amikor meg akartam halni, sokat bántottam saját magamat, és ennek a nyomai még látszanak is. Szóval, ha most éppen ilyesmire készülsz, akkor csak ne tedd, mert nem jó, meg fogod bánni később,
legyél erős, tarts ki, és hidd el, hogy jobb lesz. Akármi is történik most az életedben, nem sokára jobb lesz. Csak türelem. Én már több mint 4 éve fiúként élek, és lassan fél éve együtt vagyok a szerelmemmel, és már csak azt számolom, hogy hány hónap van hátra a hormonkezelésig, és a műtéteimig. Szóval, igen, kitartás. És el fognak jönni a dolgok. Tudom, hogy hosszú, meg nehéz. Átérzem, de jobb lesz. Szóval ez egy rövid bemutatkozó videó akart lenni, és ezen a csatornán LMBTQ témákkal találkozhattok, leginkább a transzneműségről fogok beszélni. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel valahol ott lent, és igen, ha van valamilyen ötleted, hogy milyen videót szeretnél látni tőlem, akkor írd meg nyugodtan kommentbe. Ha szeretnél beszélgetni, akkor írj nyugodtan egy e-mailt, vagy keresd meg Instán. Ja. És a következő videóban találkozunk. Hello, hello! Bejött valami retek. Mit akartam még? Igen. Ön azon Nem. Nem. Igen.